Sziasztok, üdvözöllek titeket! Ez itt a Hollandiai Magyarok első podcastja, ami nem másról fog szólni, mint először is bemutatkozunk, hogy ki vagyunk mi, kiket láttok itt a kamerán, illetve ez az egész podcastnak, az egész sorozatnak annyi lesz a lényege, hogy megpróbálunk hollandiai élettel kapcsolatos tudásunkat minél jobban összefoglalni, megpróbáljuk lehető legtöbb oldalát Hollandiának bemutatni, mik voltak a nehézségek, mik a szép oldalai, és így tovább, és így tovább. Tehát gyakorlatilag egy olyan képet adni nektek Hollandiáról, ami nem csak pozitív, de negatív oldalát is bemutatják. Tehát, hogyha esetleg ide kiköltöznétek, vagy már itt éltek, akkor megfelelően tudjátok mérlegelni a hollandiai élettel kapcsolatos információkat. Az én nevem Balogh Gábor, gyakorlatilag 11 éve élek kint Hollandiában, azóta tapasztalok jót és rosszat itt Hollandiával kapcsolatban, és akkor át is adnám a szót, aki mellettem ül, úriembernek, Gábornak. Gábor, mutatkozz be, kérlek, te is. Sziasztok, én is Gábor vagyok. Én 10 évet éltem Hollandiában, azóta én már 2 éve elköltöztem Hollandiából, és több mint egy éve Magyarországon élek, úgyhogy annak a tapasztalatnak, amit összegyűjtöttem Hollandiában, szerintem a másik oldalát is meg tudom mutatni, hogy milyen az, amikor az ember Magyarországra hosszú idő után hazaköltözik, úgyhogy Gáborral együtt szerintem egy elég nagy tudást felhalmoztunk az elmúlt 10-12 évben, és ezt szeretnénk veletek megosztani ezen podcastokon keresztül. Úgyhogy az első témák között lesz most ugye a hollandiai élet kezdete, hogyan érkezünk meg, mik az első tapasztalatok, mik lesznek azok, amiket ti is Gábor, hogyan megyünk tovább? Nagyon fontos az, hogy ez egy viszonylag interakciós videó lesz, tehát mindenféleképpen, amikor ezt megnézitek, akkor lehetőségetek lesz ott a YouTube-on belül a kommenteknél elhelyezni bizonyos kérdéseket, illetve minden más hálón, social media hálón az egész videó meg lesz osztva. Egész nyugodtan rakhatok fel kérdéseket nekünk, olyan témaköröket, amik érdekelnek. Hát nekünk már egy elég jó kis úgymond infobázist előkészítettünk, tehát vannak elég sok témáink, hogy miket szeretnénk megbeszélni, miket szeretnénk videóba foglalni, de mindig nyitottak vagyunk ugye olyan új dolgokra, ami esetleg kimaradt a listánkról, tehát hogyha van valami, ami érdekel titeket Hollandiával kapcsolatban, vagy az ideköltözéssel, itt éléssel, ügyintézésekkel kezdve, stb., akkor azt mindenféleképpen kommentként tegyétek fel, és megpróbálunk minél hamarabb arra is gyakorlatilag egy videó életében egy olyan podcastot csinálni, ahol arról beszélünk. Gábor, van valami esetleg, amit még kihagytam? Szerintem nem. Akkor kezdjünk hozzá. Tehát akkor ezzel le is zárhatjuk ezt az első részt. Én úgy gondolom, hogy nagyszerű sorozatnak nézünk elébe. Iratkozzatok fel a csatornára, és kövessetek minket figyelemmel. Már, hogyha minden igaz, hamarosan megtalálhatjátok rögtön az első videónkat, amit Gábor is említett, ami a hollandiai költözéssel kapcsolatban lesz. Tehát az első hét, amikor megérkeztünk, mi is az, amit el kell intéznünk, és mi az, amit meg kell tennünk.